Sziasztok! Tegnap rendeltem a Doki Ruha oldaláról munkaruhákat, és mára már meg is hozta a futár, úgyhogy nézzük meg, hogy mik vannak a csomagban. Rendeltem egy ilyen kiegészítőt, amire a kulcsokat lehet rátűzni. Ez egy rózsaszín szett, ami nagyon aranyos és nagyon jó minőségű. Ez egy kis gombos felső, ami télen-nyáron mindenkor tökéletes, valamint egy ilyen kis hosszújú fehér felső, ami igazából aláöltözetnek is használható, úgyhogy ez tényleg olyan, amit bármihez fel tudok venni. A következő rendelésem az ez a papucs, ami amellett, hogy Portugáliából származik, mosható is, ami nekem nagyon nagy segítség, mert mindig bajlottam a papucsaim mosásával, úgyhogy nagyon örülök ennek a terméknek. És most nézzük a következő doboz tartalmát. Az első, ami elnyelte a szívemet, az ez a fogmintás felső, valamint van egy hozzávaló fogmintás maszk, ami iszonyatosan aranyos. Aztán a kötelező rendelés, ez az örökzöld köpeny, ami mindig jó, hogyha van egy, bár van otthon már egy csomó, de kellett még egy nyilván. És a legvégére hagytam a kedvenc szettemet, ami ez a kis kétrészes ruha, egy ilyen rózsaszín felső van benne, és egy fehér nadrág, amit imádok, tökéletes az anyaga, tökéletes minden rajta, úgyhogy nekem ez a legkedvencebb darabom.